Már csak pár pillanat és kezdődik a heti tévé reggeli ébresztő műsora, a Pirkadat. Ön a Pirkadatot, Magyarország legújabb reggeli műsorát látja. Élőben a stúdióból jelentkezik Brajer Péter. A Pirkadat mai vendége... Dr. Kis Benedek József, biztonságpolitikai szakértő, egyetemi tanár, volt katonai attasé, jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! Köszönöm, hogy elfogadtam meghívásunkat. Üdvözlöm a kedves nézőket, Brajer Péter vagyok. És akkor nézzünk, hol tartunk a naptárba. Új holdat hirdetnek ma, de azért még Sváthavának 30. napján vagyunk, és az év 9. hetében. A polgári időszámítás szerint viszont február 25-e van, és kedd van. Üdvözlünk minden Mátyás úton nevű nézőnket, mindenkit, akinek ma van a házassági évfordulója, születésnapja, vagy éppen vajúdik a kórházban, hogy gyermekének életet adjon. Nézzük, hogy vajúdnak a bankok. Az euró középára folyama 3.38.07, még Nagy-Britániának a valutája 402.91. Nagyon érdekes a mára várható meteorológiai intézet jelentése, 3 és 15 Celsius fok között várható. Öltözenek rétegesen, legyen mit levenni, nagyon figyeljenek oda folyadékháztartásukra. Most nyissák ki az ablakot, hogy a friss levegő bejöjjön, és már is kezdjük a beszélgetést Kis Benedek Józseffel. 7 nap múlva választanak az izraeliek. A választásokat nagyban befolyásolja. Az elmúlt 3 nap folyamán 100 rakéta csapódott be Izraelbe. A 100-ból 92-t a vaskupola kiszűrt. Ha a vaskupolát indítanak rá, akkor ez biztos komolyabb rakéta volt, tehát nem ezek a kis aknavetők. Nem aknavetők, ezek rendes rakéták, amiket szemében az gázai különböző műhelyekben állítanak elő, aztán van amihez pedig hozzák az alkatrészeket az alagutakon keresztül, tehát tulajdonképpen azért föl vannak készülve arra, hogy viszonylag korszerű rakétákat bocsássanak útjukra. Na most a vaskupola rendszer is olyan okos, úgy van megszervezve, vagy megszerkesztve és működtetve, hogy szűrje ki azt, ami úgy egyébként nem jelent veszélyt az emberekre. Hát ki tudja számítani azt, hogy hol fog becsapódni, és ha nem lakott terület, akkor hagyja. Tudnék, a vaskupolának a rakétavédelmi rendszer az elég drága játék. Tehát, hogyha mindet is ki lehetne fogni, csak nagyon sokba kerül. Így azokat, ami leesik valahol a sivatagba, azt engedik, ami viszont lakott területre megy, azt megpróbálják kifogni, és a hatékonyság olyan 95-100% között van. Tehát azt lehet mondani, hogy nagyon jól működik. Mennyire fogja ez befolyásolni tulajdonképpen a 7 nap múlva kezdődő választásokat? Ez nehéz kérdés, tudnék, érik egy gázai háború. Ugye belső viták vannak Izraelben, hogy most akkor indítsanak egy újabb műveletet, amire ugye Netanyahu azt mondta, hogy ez azért kicsit más lesz, mint a korábbi volt. Az alatt azt próbálja érzékeltetni, hogy valószínű, hogy szárazföldi erőkkel mélyebb behatolást hajtanak végre a gázai övezetbe. De a szárazföldiek, akkor ott Isten ments veszteségek is vannak. Az természetes, hogy az a jár. Tehát most ez valószínű, hogy a fenyegetés része, vagy a választási kampány része, az én értékelésem szerint a választásokig nem indítanak. Most a másik oldal, a támadás. A másik oldalon viszont ezt használják ki, és folyamatosan provokálják az izraeli vezetést, hogy lépjen, késztetik arra, hogy lépjen. Most ez nem a Hamasz, aki ezt csinálja, hanem a palesztin iszlám dzsihád. És nagyon érdekes, hogy a két szervezet között, hát feltételezhetően van azért valami együttműködés, de a Hamasz részéről ugye már többször kijelentették, hogy ők nem indítanak rakétát Izrael ellen. Tehát de itt van egy bizonyos... Felügyelt... Területe. Nem biztos, hogy felügyelt. Nem biztos, hogy a palesztin iszlám dzsihádot a Hamasz felügyeli. Van az olyan önálló, meg van annyi eszköze, hogy ők tudnak indítani rakétákat, különösen, ha ehhez támogatást kapnak, uram, bocsánat, utasítást kapnak a nagyvárosból, Teheránból, hogy tudják a kis sátánt megtámadni, és minél több rakétát indítani. Tehát itt azért lehet látni, hogy önállóan tevékenykednek. Tehát akkor tulajdonképpen a palesztin autonómia sem két részre, hanem minimum 3 részre van. Minimum 3 részre van, és itt pedig azt mondja a Hamasz, hogy mi nem indítottunk a rakétát. Következésképpen az a támadás, amit indít Izrael ellenünk, az nem jogos, mert mi ebben nem vagyunk benne.
Úgyhogy itt nagyon érdekes dolgok vannak, egy provokációs sorozatát lehet tapasztalni, a másik oldalon pedig bizonytalanság. Nincs az a választás előtt álló vezetés, aki most mondjuk egy háborút elindítana. És ha már Teheránról beszéltünk, azóta, amióta a Sahot elkergették, ez az a választás, ahol a legkevesebben vettek részt. Igen, érdekes, kb. 20%-kal kevesebben mentek el, mint korábban. Nem ez volt az előrejelzés, tehát azt várták, hogy többen mennek el. Most ezt lehet különbözőképpen indokolni, de én úgy gondolom, hogy emögött lehet egyrészt a romló gazdasági helyzet is, tehát az emberek nem elégedettek a jelenlegi vezetéssel. Éppként tudjuk, hogy a konzervatívak nyerték tulajdonképpen ezt a választást, bár olyan borzalmas nagy lehetősége nincs, mert ez nagy meglepetés nem volt. A másik dolog pedig, amiről beszélnek, hogy hozzájárulhat az alacsony részvételhez, az a koronavírus miatti megbetegedések. Na most ezt nem lehet pontosan tudni, igen, hogy mennyi. A beszámolókon látjuk, hogy ők is maszkokban mentek. Igen, tehát nem lehet tudni, hogy pontosan hányan haltak meg, vagy csodorba, vagy maszkban. Meg. Igen, nem lehet tudni, hogy hányan haltak meg, tehát tulajdonképpen hát azért ott is csapkod ez a szörnyű betegség, ami úgy egyébként átterjedt Irakra is. Irakban is találtak, Afganisztánban is találtak, tehát a térségben azért elég rendesen terjed. Tehát ami még rosszabb az, hogy Európában is. Tehát most már itt is az oroszországi helyzet az nem kifejezetten megnyugtató, és jogos az a megjegyzés, mondjuk például a magyar külügyminiszter részére, hogy nagyon gondolja meg magát az, aki Olaszországba akar menni, mert ha nincs szerencséje, akkor bekeveredik egy ilyen lezárt részre, és hetekig ott karanténba elüldögé lehet. Ráadásul a hazai Magyarországra minimum 2 hetet itt is élvezheti. Ma reggel megnéztem az izraeli külügyminisztériumnak a honlapját, nem is ajánlják ábóvó Olaszországba való utazást. Teljesen jogos, hogy egyébként Izraelbe is csapkod, rettenetesen a mennykő. Tehát viszont tudjuk azt, hogy az izraeliek azért szeretnek utazgatni ide-oda-amoda. Oda is mennek emberek bőségesen, Olaszországból is sokan mennek emberek, tehát azért itt ezeket komolyan kell venni, mert sajnos ez úgy néz ki, hogy komolyabb, mint ahogy gondoltam. A fertőzött térségekből érkezőket nem is engedik be, tehát visszafordítják a repülőgépeket. Hát azt hiszem, hogy ez... Csak az izraeli állampolgárokat engedik be, és akik fertőzött területekről vagy könnyen, az egyenesen mennek az önkéntes karanténba. Azt hiszem, hogy ez egy normális intézkedés, mert az senkinek nem hiányzik, hogy tömegével betegedjenek meg emberek, és nagy kezeléseket kelljen bevezetni. Ráadásul azt se tudják pontosan, hogy mennyi a lappangási idő. Mert és mondják, hogy két hét is, ha nem két hét. Senki nem tudja ezt megmondani pontosan. Próbálnak az influenza vírus alapján különböző satszográfokat használni. Értem. A török-orosz viszony romlását még nem tudni, hogy még mindig el van-e romolva, vagy már konszolidálódtak. Hát bizonyos napokkal ezelőtt azért még eléggé problematikus volt. Bizonyos kérdésekben úgy néz ki, hogy megértik egymást, ahol a közös érdekek vannak, és vannak olyan témák, amik viszont nagyon, hát Szíria esetében ugye hát a törökök nem akarnak engedni abból, amit ők elhatároztak, tehát tulajdonképpen ők ott azt a választóvonalat fenn akarják tartani, és hát nem szeretnék azt, hogyha az oroszok támogatásával a Bashar al-Assad által vezetett szír hadsereg törni előre, és közvetlen elfoglalná azt a területet, ahova Törökország is kacsingat. És ezzel kapcsolatban ugye Erdogan tett egy-két elég kemény megjegyzés, hogy hát ha szükséges, akkor mi nagyobb erőből bevonulunk. Na de Szíria, ha jól értem, akkor egy független állam, akkor Törökország csak úgy adsz-e király katonát alapon elfoglalhatja? Ez a független állam, ez vagy, egy elvileg nagyon szépen hangzik. Vagy mint egy felszabadító erő megérkezik, és ott felejti magát? Igen, ez is lehet. Tehát az, hogy független állam, az rendben van, csak a 2011 óta a helyzet nem úgy néz ki, hogy ez egy független állam, és ezt a függetlenséget valóban a különböző országok tiszteletben tartanák, beleértve Oroszországot is, beleértve Iránt is, és hát természetesen Törökországot sem elfelejtve. És a török, illetve az orosz érdekek ütköznek. Ebből adódóan az itt vannak viták. Hát remélem, hogy meg tudják oldani, de
ez az Idlib környéki helyzet, ez meglehetősen katasztrofális. Hogy csak arra gondolunk, hogy durván 800 ezer ember kellett, hogy meneküljön onnan, és ezek részben belső menekültek, részben pedig mennének Törökország felé, ahol le van zárva a határ, tehát nem tudnak menni. Ráadásul még a hőmérséklet csak kifejezetten barátságosabb, mert hidegebb van, mint itt nálunk, már pedig délebre van. De hát a mai klímaváltozások azok elég nehezen követhetők józan paraszt észel, tehát azt lehet látni, hogy itt azért nagyon sok ember borzasztóan szenved. Hát mondják, hogy gyerekek fagynak meg. Ugyanakkor nagyon rossz hatással van a szír helyzet Libanonra, és Libanonban ugye megalakult az új kormány, de Isten tudja, hogy meddig maradnak még. Hát a libanoni helyzet rendkívül bizonytalan, tehát nem lehet tudni, hogy Libanonban abban mi várható. Egyébként még a szíriai polgárháború nélkül is elég zavaros a helyzet Libanonban. Na most ez, ami Szíriában történik, nyilván oda bezavart. Bezavart az, hogy nagyon sokan menekült, és hát belső konfliktusok vannak Libanonban elég régóta, tehát nem mondom azt, hogy polgárháború nincs, de sose lehet tudni, hogy mikor lesz. Tehát egy elég törékeny belső biztonsági helyzettel kell még egy jó darabig számolni Libanon esetében. Itt folytatjuk legközelebb, köszönöm, hogy a rendelkezésünkre állt. Előzetesek is, már is jövünk, visszatartsanak velünk.